Szép napot mindenkinek, hétfő délelőtt. Készül a család, autókba bepakolva. Úti cél Nén. Egy nagyon gyerekbarát strandra megyünk. Sok méteren keresztül alacsony vízállással, ennek köszönhetően jó meleg a víz. Homokos tengerpart. Úgyhogy ez a terv mára. Szia Barbie! Szia! Hello sogor! Köszönöm! Sziasztok! Sziasztok! Nem sok a úszógumi. Egy mikrobusz hátulja felfújva. Na most már mutatok egy külső képet a apartmanra, amely ugye nem volt. Hát a miénk. Az alsó része, ahol megy most ürított a nagyobbik része, meg ugye mi fül vagyunk fönn a felső erkélyen az első apartmanban, tehát ami az utca front felől esik. Tomi sem megy. Mai célpont Nén Greece Beach, tehát királynő strandja. Egész jól néz ki, homokos a tengerpart. Ugye nagyon sokan tévhitben vannak, hogy Horvátországban nincs homokos tengerpart. Van. Méghozzá nem is egy, többen rendelkezik. És nagyon barátságos. Most viszik befele a játszóházat. Visztek egy faszabb kis felfújható játék történetet be a vízbe. Úgyhogy megyünk, nézzük magunknak egy koktélt, jó idő van. Nagyon meleg van, most készülünk. Úgyhogy gyönyörű. Sziasztok, fiúk! Szépen bepagoltunk ide. 5 euró egyébként a parkolás egész napra, hát ez nem pénz érte. Egyébként lehet tapozó ágyakat bérelni, 20 euró, úgy láttam felírva ide a oszlopra. Bocsánat. Igen, 20 euró napozó ágy. Úgyhogy mennek a csajok rágyújtani. Ajánljuk mindenki figyelmében, Nínbe jártok, ezt ne hagyjátok ki, mert nagyon jó. Ja, és nagyon meleg a víz. Homokos part. Meleg. Vannak a mieink.